Szia, Benni! Nézd csak, hamiznak az állatok. Hogy néz rám, Ricsu? Csak a legkülönlegesebbet megsimíthatod. Gyere, Benni, gyere! Ez nem bán, gyere! Ez különleges. Igen, úgy simítsak. Hát neki kék a füle, mondjuk te még a színeket nem tudod, de neki kék a fülük, meg fekete a bőrük alul, teljesen fekete. Tudod? Ez ilyen nagyon különlegesek, meg olyan jó puha, mert ez nagyon jó ez. Jaj, tényleg mit van? Nyuszi. Mi történt? Hát mi Az történt? én voltam, én értem hozzá, nem a pici, várjál vissza engedem, mert nekik több lábújuk van egyel egyébként. Aztán. Annyira is különlegesek. Ennek volt egy sejem keverék, amelyik ott megy hátul. Aha. Őt úgy vettem kiskolába, aztán ilyenek nőtt meg. Még akarod simizni? Még. Itt egy másik, egy kicsit. Benni, ne menj be! Ő is egy kicsit különleges, nem egy szakás lesz a pipőt. Ez is különleges, meg ilyen kis fekete. Lehet ő tolja a zöld tojást szerintem. Olyan gyanús nekem. Aha. Tudod? Menjél. Gyertek ki onnan, Benni! Semmelyik kakas nem aktív, hogy ő bántson. Mindegyik gyerekbarát kakas. Aha. Meg van 6 kakas összesen. Jaj, de jó, és most itt 50 maradjuk, már elzártam. Hogy örül? Igen, hozzunk még egy kis magot. Megették. Többet szoktam hozni. Maradj itt, Ágám. Mindjárt jövök vissza, ne féljél, Ricsike, hozok még magot. Ki jössz? Gyere! Na, Benni? Megsimized a pipit? Hoppá! Hoppá! Igen, hamit. Nem, hozzuk nekik, igen, adok nekik. Gyere te is, Ágám. Úgy is be akarsz jönni. Adod nekik a hamit? Fogd meg, és dobjad el nekik. Oda dobjad